Köszöntöm kedves nézőinket! A legjobbak között a szolnoki ápolók, mert hogy nemrégiben rendezték meg a Skills Hungary versenyt, ahol Nagy Ildikó a második, Jakus Viktória pedig a negyedik helyen végzett. Velük és tanárukkal, Lakatosné Török Andrával beszélgetek a következőkben. Köszönöm, hogy elfogadtátok a meghívást. És köszönjük. Tegnapi napon átvehettétek az elismerést a megyei kórház főigazgatójától is. Mindenek előtt azonban arra vagyok kíváncsi, Andi, hogy milyen megmérettetés ez, milyen időközönként rendezik meg, és hogyha az egészségügyi szakmát nézzük, akkor ez mekkora nívót jelent mondjuk? Hát ezt a versenyt minden évben megrendezik, ugye ezt egy skills versenynek nevezik, szakmák olimpiájaként is hasonló mondjuk, mint a szakmasztár? Nem ugyanaz, de gyakorlatilag együtt rendezik meg ezeket a versenyeket, és WorldSkills és EuroSkills versenyeket évente, hol az egyiket, hol a másikat, felváltva, és előtte, mielőtt ez a verseny megrendezésre kerül, akár Európában vagy a világban, előtte egy évvel megtartják minden országban, aki szeretne ezen a versenyen részt venni, megtartják az előválogatóját, és most itt ennek a EuroSkills versenynek volt az előválogató versenye. Egyébként ápolás-gondozás kategóriában vettünk részt, és én úgy gondolom, hogy ez egy nagyon nagy előrelépés az egészségügyi szakképzésben, mert az egészségügyiben tevékenykedők számára, hogy egy ilyen versenyt megrendeznek, mert hogy elég kevés a lehetőségünk a megmérettetésre. Már pedig jó, hogyha vannak versenyek, hiszen az inspirálja a tanulókat. Ildi, te második helyezett lettél, ez szerintem egy óriási eredmény. Köszönöm. Mi vitt téged egyáltalán arra, hogy elindulj ezen a versenyen, hiszen hány éve is jársz az iskolába, és hát, tanulod ezt a szakmát? Igazából ugye 4 éve járok, és ez az 5. évem, mert 4 évet jártunk érettség is szak középiskolába, és egészségügyiből tettünk le érettségit is, meg ugye a más többi érettségi tantárgy, és most ez az 1 év, ami plusz ilyen szakképesítést ad, és ezzel leszünk gyakorló ápolók, ugye. De jó sejtem, hogy mennél még majd tovább? Igen, majd szeretnék még, de még így nem tudom pontosan, hogy hol, és merre szeretnék elhelyezkedni, de az egészségügyön belül szeretnék maradni. És nem volt elég neked az iskola falai között tanulni, hanem kellett egy megmérettetés? Vagy a legjobbak között voltál? Nem úgy mond, hogy a legjobbak között, de azért szerettem volna így kipróbálni. És milyen élményeid voltak? Mi volt az, ami a legérdekesebb volt? Hiszen nagyjából tudtátok a feladatokat, de mesélj erről is, hogy ez hogyan néz ki. Hát ugye tudtuk az összes feladatot, hogy mi lesz. Tehát, hogy nagyjából így kaptunk egy ilyen értesítést róla, hogy mit kell csinálnunk, és erre fel tudtunk így készülni. És hát számomra ez azért volt jó, mert ugye lesz majd most a vizsga májusban, és ez nagyon sok felkészülési lehetőséget adott rá, hogy tudtunk még pluszba készülni erre is, és ez sok segítség a tételekhez is. Uh-huh. Viki, te 4. helyezést értél el. Téged mi vitt arra, hogy elindulj ezen a versenyen? Egyáltalán miért választottad az egészségügyi pályát? Hát nekem a családban nagyon sok egészségügyi dolgozó van, és így megtetszett, hogy őket láttam kiskoromban dolgozni. És a versenyre pedig csak egy jó megmérettetésnek gondoltam, kipróbálom magam ilyen komolyabb szituációba is, hogy sikerül. Mennyire vagy elégedett az eredménnyel, hiszen azért az élvonalban végeztetek ti szolnokiak? Én elég elégedett vagyok vele. Szerintem jól sikerült, én minden tőlem telhetőt megtettem, sokat készültem rá, sokat tanultam. Szerintem jól sikerült. Hát ha már a készülésnél tartunk, az iskolának és az oktatóknak is egy hatalmas elismerés, sőt a kórháznak is, hiszen ugye ott is voltak gyakorlaton a lányok. Mennyire inspirálja a tanárokat az, hogy elindítsák ilyen versenyeken a diákokat? Egyáltalán mondjuk az intézmény számára mekkora elismerés egy ilyen verseny és egy ilyen eredmény? Ez mindig egy kihívás, mert teljesen más szituációban, teljesen más feladathelyzetben kell produkálni a diáknak, akit fölkészítünk. És természetesen, hogyha ez egy sikerrel záródó projekt, akkor mindenki számára ez nagy öröm. És hát egy siker. Én ezt mindenképp azért a közösség számlájára írom, hogy ez a siker létrejött, mert ezek a lányok 4,5 éve tanulnak nálunk, és azért az egészségügyi ismereteket részben az iskolában, részben pedig a gyakorló helyen a kórházba szerezték meg.
Tehát az, hogy most ebben az utolsó időszakban én álltam mellettük, és én voltam, aki próbáltam sarkalni egy kicsit, és újabb számon kérést és ismeretet próbáltam nekik átadni, az csak egy dolog. De az egyéb ismereteket azt nem feltétlenül csak tőlem szerezték. Nagyon, nagyon örülünk neki, természetesen nagyon örülünk neki, meg talán a többi gyerek számára és a többi tanuló számára is egy kicsit serkentőleg hathat az, hogy egy ilyen eredményt hoztunk el, és talán jövőre, hogyha majd ismét ezeket a gyöngyszemeket keresgetjük, akkor majd nagyobb lesz a merítési arány, mert hogy elég nehéz a gyerekeket motiválni arra, hogy egy ilyen küzdelemben részt vegyenek. Hát a küzdelem, az mennyiben volt valóban küzdelem? Így, Adi, voltak-e olyan feladatok, amelyeken nagyon meglepődtél, hiszen az már kiderült, hogy ugye az alapfeladatokat úgy nagyjából tudtátok, igen, tehát nyilván első segélynyújtásból felkészültetek, betegápolásból, amennyire lehetett felkészültetek. Mi volt az, ami meglepett, vagy megdöbbentett a helyszínen? Hát ugye például az epilepsziás rohamot, azt mi nem tudtuk a második napon. Az egész sztorit meséld el, hogy ki kapott és milyen helyzetben epilepsziás rohamot. Hát ugye volt egy beteg, akit ugye otthonápoláson kellett, tehát otthon kellett ápolnunk, és be kellett mutatni neki az eszközöket, és ezután történt az, hogy összeesett, de erről nem tudtunk, csak hogy kialakult helyzetet majd kezelni kell, így volt rá sejtés, hogy biztos lesz majd valami első segélynyújtás, és akkor epilepsziás rohamot kapott, és ugye ezt a helyzetet kellett kezelni. És ez annyira élethű volt? Jó színész igen, volt igen, az nagyon, illető? Nagyon. Abban a pillanatban, amikor kialakul egy ilyen helyzet, akkor mennyi idő jut mondjuk a döntésre? Hát, cikáznak gondolom a fejedben a gondolatok, hogy úristen, akkor most mit is kellene csinálni? Hogyan zajlott ez? Hát akkor azonnal ott dönteni kell, hogy meg kell tenni mindent, a lehető legtöbbet, amit tudunk tenni. Uh-huh. Ez a legfontosabb. Ti egymással egyébként tudtatok kommunikálni? Tehát nem. Te tudtad, hogy mi fog történni? Nem, én előrébb voltam. Én előrébb voltam, mint Ildi. Ildi minden nap az utolsó volt. Szegény. És én előrébb voltam, mint Ildi, és jött. Volt egy ilyen felügyelő, aki figyelte azt, hogy mi biztos ne beszélgessünk a többiekkel, ő jött, értem, mondta, hogy én jövök. Akkor én oda mentem a berendezett kis szobába, a beteghez, és igazából utána én nem is tudtam már Ildivel beszélni. Uh-huh. És én nálam az volt a nehezítettség, hogy én is megkaptam, hogy mi lesz a feladat, hogy kezeljem a kialakult helyzetet, de a betegem nem lett rosszul, hanem elköszönt tőlem, befejeztem a feladatokat, az utolsó részlet volna, amit még kell, hogy kezeljem a helyzetet, és ő nem lett rosszul, hanem elköszönt tőlem. És akkor én csak úgy álltam ott, és néztem, és kerestem tanárnőt, hogy úristen, mi történik. Mm-hmm. Tanárnő közben már ugrott a zsűrihez, meg a bírákhoz, hogy most mi történik. A beteg is csak úgy állt, és szóltak neki, hogy akkor most legyen valahogy rosszul, én meg rázódjak valahogy vissza, és csak álltam, hogy jó. De ez azért valahogy volt, mert az illető elfelejtette? Igen, elfelejtette. Annyira beszélgettünk erről, hogy a lakást hogyan lehet akadálymentessé tenni, meg ilyenek, annyira beszélgettünk, hogy elfelejtett rosszul lenni, és elköszönt. Minden feladatot megcsináltam, ő meg nem lett rosszul, én meg csak te tudtad, álltam, hogy még valamilyen helyzetet kezelni igen, valamit kell. Kell, nem tudtam, hogy mit, csak azt tudtam, hogy valaminek most történnie kéne, valami nagy dolognak, de nem történt. Uh-huh. És utána leültettek, hogy akkor folytassuk tovább, és úgy lett, akkor már számítottam, hogy na most fog következni, és akkor lett nálam is egy epilepsziás rohama. Uh-huh. Uh-huh. Nagyon-nagyon fontos, hogy ezen a versenyen, illetve ennek talán az előválogatóján az angol nyelv is szerepet kapott. Ti egyébként mennyire tanultok az iskolában angolul, és mennyire kell a szakmai, az egészségügyi angolt jól tudni? Hát egészségügyi, ugye szakmai angol óránk is van foglalkoztatástan, és ott ugye tanuljuk állandóan az egészségügyi szakmai szavakat, illetve kifejezéseket, meg ugye 4 év alatt az érettségire épülő angol is volt, ugye az érettségi belőle. Uh-huh. Mennyire tudsz angolul, Viki? Hát, hogy el tudok kommunikálni egy középszinten. Szeretnék majd később nyelvvizsgázni, szerintem jövőre megpróbálkozom vele. De volt ilyen feladat, tanárnő? Angolul igen, kellett testsort kitölteni például? Volt egy interjú az előválogatón, még amikor a Honvéd Kórházban volt, és ott be kellett mutatkozniuk, elmondani a céljaikat, miért tanulnak az egészségügyi képzésben,
És utána volt egy írásbeli feladatrész, ahol szintén szinte 70%-ban csak angol nyelven voltak a feladatlapok, vagy a feladatok megadva. Utána már több angol nem volt ennyi. Uh-huh. De egyébként a verseny az angol nyelvű. De azért nyugtassatok meg, hogy Szolnoki Kórházban, vagy Magyar Kórházban találkozhatunk majd veletek. Igen. Ez nagyon fontos dolog. Hova tovább, illetve mi a jövő, hiszen májusban leteszitek majd a vizsgát, és azt hallottam, hogy mind a ketten szeretnétek még tovább tanulni. Milyen lehetőségek vannak? Hát én szeretnék tovább, elvégzem az E-kategóriát, mellette szeretnék még egy kicsit kórházba dolgozni ápolónőként, és utána szeretnék tovább tanulni egyetemre, és patológus szeretnék lenni. Akkor ahhoz ez abszolút jó előképzettség. Igen, szeretném így végigjárni az egészet, és utána a patológus lenne a végcél. Én még nem tudom pontosan, de szeretném én is majd az E-kategóriát befejezni, és aztán valahol az egészségügyben elhelyezkedni. De még így pontos elképzelésem nincs. És akkor ugye tanárnővel beszéltünk a műsor előtt az ápolónő hiányról. Mennyire jellemző az, hogy ebben a szakmában végzettek valóban itt maradnak, sőt, esetleg tovább mennek az egészségügy magasabb fokozataira? Hát azért nálunk nem végez olyan sok nappal is tanuló, és azok 90%-ban el is helyezkednek itt. Hogyha gondolom, mindenki... elkapkodják őket. Hát persze, igen, igen. Persze mindig van 2-3 vagy 4 ember, aki nem akar már az egészségügyben maradni, tovább egyelőre dolgozni. Maradni, vagy nem úgy képzeli az életét, hogy az egészségügy területén. Aztán olyanok is vannak, akik kicsit elmennek vidékre, aztán meg visszajönnek. Tehát én azt gondolom, hogy azért ez a Hetényi Géza Kórház egy jó lehetőség arra, hogy el tudjanak helyezkedni, és föl is veszik a tanulóinkat, mert azért igyekszünk magas színvonalú képzést biztosítani, és minden lehetőséget meg is ragad a fenntartónk is hozzá, hogy a lehetőségeket biztosítsa eszközparkkal, terem átalakításokkal, stb. Egyéb ilyen dolgokkal. Hát akkor sok sikert a továbbiakhoz, elsősorban a vizsgához, a vizsgáztatáshoz, köszönjük hiszen szépen. Az is izgalom, és aztán remélem, hogy találkozunk majd forgatásokon már a kórházban a betegágy mellett. Köszönöm, hogy itt voltatok. Mi pedig egészen mással folytatjuk, kedves nézőink, hiszen kiütéssel győzött számos filmes sereg szemlén az a magyar dokumentumfilm, amelynek fókuszában a józsefvárosi gyermekeket felkaroló, börtönviselt és megtért edző Sipos Misi és tanítványa Zoli áll. Az alkotást a város integrációs programjának részeként mutatták be. A Tiszapart moziban a saját magát megformáló box edzővel, Sipos Mihállyal beszélgettem életéről. Az önmagát megformáló Misit az utca nevelte fel, világában a legerősebbek maradtak életben. Ennek megfelelően deviánsan, fizikai erejét kihasználva érvényesült gyermekkora óta. Az alvilág réméből lett edző és tanítványa életét feldolgozó film inspiráló mai történet a lehetőségekről, kitartásról és fontos döntésekről. Egy olyan etnikumból, amiből származunk mi romák, abból is van lehetőség kitörni, hogyha az emberek valóságosan tesznek is azért, hogy elérjenek valamilyen sikert. A világbajnoki címre törő tehetséges, de nehéz szociális körülmények között érkező fiatal boxoló Zoli élete és Misi kapcsolata könnyen újraélhető, felemelő erő lehet a leszakadó közösségekben, bárhol az országban. Én is csonka családban nőttem fel, tehát nem volt apaképem, sőt a világképem is egy olyan deformált, némiképp infantilis világot éltem gyermekvilágba, hogy nemhogy esélyem, sansztalanul indultam el, mivel édesanyám reggeltől estig dolgozott, így az utca nevelt fel. És tulajdonképpen egy őserdő szindrómába szenvedtem, hogy azok maradnak talpon, akik a legerősebbek, és ezért én tettem is, tehát megpróbáltam mindig életben maradni, hogy tudjak a gyerekeimnek pénzt keresni,
hogy milyen úton az egy deviáns magatartást képviseltem. Tehát mivel erős voltam fizikailag, én ezt kihasználtam a legmesszebb menőkig. Eszem nem volt, példám nem volt, célom nem volt, csak annyi, hogy a gyerekemnek tudjak adni. És én megfogadtam akkor, amikor kicsi voltam, 5-6 éves, és apa nélkül már el kellett mennem lopni. Ilyen kis szőnyegeket loptam el, és azt árultam, hogy tudjunk enni, hogy én ezt a gyerekémmel nem teszem meg. És én egy olyan pozitív üzenetet szeretnék majd átadni az én gyerekeimnek, hogy nekik legyen apaképük, legyen céljuk. Tehát legelsőnek, ami nekem nem adatott meg, illetve megadatott volna, csak nem voltam rá nyitott, mert nem volt sanszom. Tehát tulajdonképpen az életre sem volt már sanszom, mert olyan mély szegénységben éltünk, és annyira az utca nevelt fel, hogy egyszerűen egy utca gyerekként nőttem fel, és én ezt, amit hoztam az utcáról, ezt a vadságot, ezt szép lassan az idők folyamán levetkőztem, amikor lelőttek 2005-ben. Egy halálos lövést kaptam, és akkor kezdtem el értékelni mindazt, tehát amit összehordtam 45 év alatt, az a sok bűn, az a sok verekedés, meg a rossz hozzáállás, rossz életkép. Én ezekből kezdtem el a pozitív fordulattal, Isten segítségével válaszolni a gyerekeimnek. És mindig az volt a célom, hogy az én gyerekeim egyik, hogy ne nélkülözzenek, másik az, hogy tanuljanak, a harmadik az, hogy mindig legyen céljuk az életben. Amikor meglőttek, abban a pillanatban jött egy olyan bosszú vágy belém, hát ugye végig verekedtem az életemet, és tulajdonképpen nem volt más reakcióm, csak az, hogy bosszú, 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 és ahogy tehát kijött a mentő értem, és beszálltam a mentőautóba, ez sajnos a filmből nem derül ki, mert nem beszéltem róla, elszakadt az oxigénmaszkom, amit rám tettek, nem találtak vénát rajtam, mert annyit drogoztam, tehát nem tudtak semmilyen életmentő tehát segítséget adni, és ott egy teljes sötétség volt az életem, de egy olyan sötét, tehát tapintható sötétség volt, és volt annyi bennem, hogy tudtam, hogy Isten létezik, tehát, de viszont azt nem tudtam, hogy az ördög is. Én azt hittem, hogy a jó és a rossz az Istentől van. És én nem tudtam, hogy van ördög, van ellenségem, aki meg akar ölni. Most már hál' Istennek tudom. És ott volt egy olyan érintés, egy olyan kép és hang az életemben, amikor megszólalt a hátam mögött egy hang, hogy ne félj, mindjárt ott vagyunk. Ne félj, és ez 2010-ben történt meg, de olyan sötét volt, hogy a koromnál sötétebb. És utána, amikor megérkeztünk a kórházba, akkor kitoltak engem, és egy olyan fénysugár áradt rám, hogy az anesteziológus, amikor bekerültem a műtőbe, el akart altatni. És ennek a fénynek a dicsősége, most már csak így tudom mondani, az áradata, egy olyan fokba fel... Hát tesztoszteront, meg adrenalint adott, hogy nem tudtak elaltatni. És szóltam is, hogy minek húzgálják, hát ez életemben nem műtöttek, hogy minek húzgálják ezt a maszkot az orrom előtt, és akkor mondták, hogy azt szeretnénk, hogy elaludjon. És innentől kezdve, még 8 napig, amíg ott voltam a kórházban, persze terveztem a bosszút, szőttem ezeket, hogy hogyan, mit fogok csinálni. Nagyon rossz ember voltam, és a 8. napon az öcsémet felhozták, akinek semmi köze nincs az egészhez, csak tanúként jött el. Ő mondta nekem, aki most tolókocsiba van, őt is meglőtték, hogy innen csak Isten tudja őt megmenteni, és hogy térjek meg. És én mondtam, hogy én nem térek meg, én bosszút akarok állni. Tehát ez így zajlott kettőnk közt ez a beszélgetés, és utána, amikor hazaértem, 8 napon
tehát 8 nap után én saját felelősségemre kijöttem, bosszúvágytól lihegtem, és találtam egy Bibliát a lakásomban. És innentől kezdődött ez a Pál fordulat, hogy elkezdtem gondolkodni, hogy itt ebben a pillanatban sem erős nem voltam, se ügyes, mert ugyebár meglőtek, a pénzemet is elvették, tehát a nulláról kellett kezdenem, és dönthettem azt azon, hogy mibe is kerül egy ember élet. Tehát amikor én életellenes bűncselekményeket követtem el, verekedtem, súlyos testi sértés, könnyű testi sértés, ez a legenyhébb fokozat. Tehát én akkor nem gondoltam bele, hogy egy ember élet mennyibe kerül. Csak azután, amikor láttam a feleségem, láttam a kislányomat, hogy nekik szükségük van még rám. 45 és fél évig volt bűn az életemben. Ebből 22 év intravénás drog, alkohol, gyógyszerek, verekedés, öngyilkosság, és 2000-ben még rosszalkodtam, amikor a feleségemmel összejöttem, és 13 és fél éve vagyok abstinens, 13 és fél éve élek az Úrnak, élek a családomnak, és élek a józsefvárosi mély szegénységben lévő gyermekekért. A szaktudásomat mondjuk az utcán szereztem meg, és közben elmentem tanulni az ökölvívásnak a csinyát, módját, és annyira jól sikerült ez, hogy nemzetközi szinten professzionális ökölvívó edző papírral rendelkezem, tehát ez útközben alakult ki, hogy mindenhova elmentem, mindenhol szerettek, mindenhol úgy fogadtak, hogy hát nem természetesen nem úgy, hogy hú, hát de jó, hogy itt van a Misi, mert annyira rossz volt a hírem, annyira hírhet voltam, hogy egyszerűen a levegő megállt, ahova bementem, mert féltek tőlem. És most már nem félnek, hanem szeretnek. A film maga, a pozitív üzenete, én azt gondolom, hogy ez mindenkinek az életére hatással tud lenni, meg tudja érinteni akár az emberek szívét, akár a gyerekek szívét, hogy van kiút, és én mindig hiszek a második, sőt a harmadik esélyben is, és hogy milyen formában változtatta meg az életem. Az, hogy ezt most már nem tudják letagadni, ezt nem tudják elhazudni, ez megvan, és hála legyen az Istennek, a sok ima, és tényleg a pozitív példa megnyitotta a 8. kerületi önkormányzatot, a polgármester szívét, és most teljes mellszélességgel mellettünk áll, ami az életünkben nem fordult elő, majdnem 14 hónapja folyamatosan állandó helyük van a gyerekeknek. A szelidek tanodája most már nem kell rettegnünk attól, hogy bezárnak, vagy szünet lesz, vagy valami, hanem a kesztyűgyár közösségi házban állandó helyet kapnak a gyerekek. És hogy mit üzen, és mit adott nekem. Nekem azt adta, és hogy így visszanézem a filmet már több egyére, azt, hogy megéri a gyerekekért küzdeni, megéri, hogyha hátamon föl tudnak mászni, megéri azt, hogy tudok adni, és ezzel az adással tulajdonképpen én is kapok, méghozzá elfogadást, szeretetet, figyelmet, és nem beszélve arról, hogy a rég dédelgetett álmom, ami nekem nem adatott meg, egy olyan apaképet tudok a gyerekeknek közvetíteni, amivel a sok csonka családban lévő gyerekek úgy szeretnek, mint az apukájukat. A közönség találkozón az érdeklődők megtudhatták, hogy a Magyar Nemzeti Filmalap 10 millió forinttal támogatta a produkciót, amit 60 nap alatt forgattak le. A történet alapú, izgalmas eseményeket is feldolgozó, szerethető karakterekkel készült fekete-fehér film megállja a helyét a moziban a játékfilmek mellett is. A közönség találkozó után a Roma Gasztronómiai, Kulturális és Hagyományőrző Egyesület jóvoltából egy autentikus roma ételt, a hagyma főzeléket is meghóstolhatták a résztvevők. Nos, kedves nézőink, ez volt már a Napra Kész. Valamennyi munkatársam nevében köszönöm figyelmüket, további kellemes televíziózást kívánok önöknek. Viszontlátásra! A
műsorvezető ruháját a gardrób biztosította, ami a nőket illeti. A műsorvezető frizurája és sminkje a hullámfodrászik és kozmetikai szaküzletben vásárolt termékekkel készült. www.hullámfodrászik.hu